Mit nem értesz meg komolyan? Az ex-feleségem viselkedése nagyon megviselt engem. Van egy közös fiunk, és a válásunk után természetesen fizetem a gyermektartást, de ő egyre inkább akadályozta a találkozásaimat a fiammal. Az utolsó pillanatban mondta le a látogatásokat, arra hivatkozva, hogy a gyerek beteg vagy más programja van. Gyanítottam, hogy a gyerektartáspénzt nem a fiunkra, hanem saját magára költi. Úgy döntöttem, hogy bírósághoz fordulok, hogy közös felügyeleti jogot szerezzek, így gyakrabban láthatom a fiamat, és biztos lehetek benne, hogy a pénz tényleg rámegy. A bíróság nekem adott igazat, így minden hétvégén találkozhatom vele. Elkezdtem neki ruhákat és más szükséges dolgokat vásárolni, ahelyett, hogy pénzt adtam volna az ex-feleségemnek. Ő ettől persze dühös lett, de nem tudott ellene tenni semmit. Néhány hónap múlva a fiam előállt egy megdöbbentő szorival. Elmondta: Hogi az Ania azt kérte tole, Hogi nálam rosszul viselkedjen, Hogi aztán visszaküldjem ott hozzá. Azt akarta, Hogi a fiammal hezon, Hogi végül feladjam a felügyeleti jogot. Teljesen összetörve hallgatom, hogy ilyen helyzetbe hozta a gyerekünket. Beszéltem vele, biztosítottam arról, hogy semmit sem kell megtennie, amit nem akar. Elmondtam neki, hogy szeretem és mindig számíthat rám. Nagyon megkönnyebbültnek látszott, és azt mondta, többé nem akarja ezt csinálni. Örültem, hogy ennyire bízik bennem, hogy elmondta az igazat.